Süti szerint Következő már típus az S50B1. mármint az előadás. Ez egy teljesen típustiszta motor. Itt még láthatóak rajta, hogy a világos színű bogdenek vannak. 76-os évjárat. Az S50B utódja, lényegében csak a gyújtása változott, erősebb lett a fényszórója, és már 4 wattos helyzetjelző lámpa bekerült a fontcsorba, 25 wattos fényszóró teljesítménye volt. 1977-ben ennél is módosították a deklimaticát. Bejött. Laci, ismerős a kép? A piros motoron meg lehet nézni, ilyen matrica van még rajta. 78-ban kapta az új banántankot. Van itt kép is, csak így is laktuk. Halvány, ugyanaz a piros motoron, ugyanaz a tanka, meg a zöldön. És az S50B2 ez, aminek gyárilag először volt elektronikus gyújtása, különben az egész szocialista kismotorkerékpárgyártásban. Ha jól tudom, ez volt az első gondozásmentes gyújtással szerelt kismotorkerékpár. Hát erről egy ilyen képet találtam sajnos. Lényegében megegyezik a B1-es típussal, csak a gyújtás különböző. A repnél látható egy kis háromszög matrica, belsőben egy ilyen, mint egy szikra, és egy elektronik felirat, innen lehet megkülönböztetni a B1-es típustól, és a jobb oldali motorfelélen, generátorfelélen, a Simpson felirat felett még található egy elektronik felirat is. És akkor ezzel lezártuk az S50-es sorozatot. Hogyha valakinek kérdése van, vagy nem ért, akkor kérdezzen nyugodtan. Laci? Van kérdés? Nincs? És akkor az S51 1980-tól 91-ig, 90-ig gyártották. 1980-ban mutatták be a lipcsei vásáron. Lényeges különbség az S51-es szemben az új erőforrás, amely 3 fokozatú és 4 fokozatú váltóval készült. Eleinte 4 változat készült ebből a típusból, majd tovább fejlesztették őket. A 4 változat az NS, a B-s, az Enduro és az Electronic. Ezek voltak eleinte kaphatók, sőt, eleinte csak az NS volt kapható Magyarországon, a B-s, abból is a 3 sebességes változat, majd 86-ban kezdték importálni a 4 sebességes B-s változatot, az Endurót és az Electronicot. Electronic az a piros színű és a méregzöld. 84-es évjárat, ez 87-es évjárat. S51 NH, szintén Magyarországra készült darab. Önerejéből ő sem tudott menni 45 km/h-nál többet, szintén 2,45 kW-os teljesítménye van. Elektromos hálózata S50N-nel megfelelő 15 wattos első fényszóró, féklámpa, hátsó helyzetjelző, csomagtartó nem volt, ez Magyarországra készült NH változat, meg utas lábtartó sem volt rajta. 83-ban módosították az S50-es tankmatricát, ami egy kis matrica volt, a piros motoron szintén látható. Erre a nagy tankmatricára. És azért lett ez a váltás, mert 83-ban jött le az 1 milliómodik S50-S51-es sorozat darabja. Az egy S51-es Electronic volt, méregzöld színben, az ki van állítva a múzeumon. Különben ez a matrica váltotta fel, vizes alapú matrica. Az NS sorozaton végig ez volt 83-tól. 83 inkább második negyedévétől, mert 83-ban még volt egy kis kavarodás, míg teljesen ki nem jött ugye raktárkészletről az előző kis matrica. 3 csavaros lámpabúrát kapott. Hát nem nagyon látszik, de itt a zöld motor szinte... Sanyi bácsi az van biztos. Sanyi bácsi is az van. Kép elég sötét. Merevítő nélküli első sárvédő, szintén a zöld motoron is az van, a piroson is az van.
és műanyag lámpaházak. Szóval leváltódott az S50-esnek a kis töklámpája fém, de ennek szintén nem látszik, különben erről a lámpaházról van szó. NS-nél 83-ban lett lecserélve, a többi típusnál már 80-tól a gyártásra lépve ez a lámpaház volt. ...86-tól átdolgozták a tankot. Képet nem tudtam sajnos betenni, hogy későn értünk vissza a kis motorozásból, de különben lehet látni, hogy itt a tanknak a felső ívén, hát tulajdonképpen a felső ívén változtattak. Laci, befolyítanál így az 50-est? A tetején látszik a lényeges különbség, hogy min variált a gyár. 86-tól mindegyik 51-es Simpson ezzel a tankkal jött ki. Új karburátort szereltek rá, 16N3-12 típusú volt az S51 NS-en, ami azt jelentette, hogy nem tudtunk teligáz húzni, folytott karburátor volt, hőfúgókáról hát vitatott. Én adatok alapján 67-eset láttam, de hallottam már 70-es hőfúgókával szerelt N3-12-es karburátort. Neked milyen volt? Annyi bácsi, én is olyan van. De majd erről kitérünk különben, ez már a vége felé. És a kockamintás markolat szintén 86 második negyed évében. No. Hát nagyjából látszik, de különben a zöld motoron ugyanaz a markolat van. Előtte a piros motoron lehet látni, a csíkos markolattal voltak szerelve. Magyarországon csak ebbe a kék színben lehetett kapni a motort. Az NDK-ban piros, sötétzöld és világoszöld meg okkerszínekben is forgalmazták. S50B13, S50B14. Ezt elírtam, mert 80-tól lenne, nem 88-tól. 83-tól. Tulajdonképpen a piros B. Simpsonnak az utódja. Lényeges különbség, hogy ők már csak 100-ig skálázott km/órával voltak szerelve. Új műanyagházas lámpatest, kombinált kapcsoló. Minden kapcsolási lehetőség, vagy minden kapcsolást egy kapcsolóba sűrítettek. Amiről van is egy képem, reméljük nem lesz túl sötét. Nagyjából lehet látni, de szerintem ezt a kapcsolót mindenki ismeri, mert ez a tipikus Simpson kormánykapcsoló. S50B14 tulajdonképpen annyiban különbözött a B13-tól, hogy 4 sebességes váltója van. Itt nem kell olyanra gondolni, hogy 4 sebességes váltónál, hogy enduro váltó, meg B-s váltó, ilyen nem létezik, ez tévhit. A 4 sebességes negyedik fokozata és az első fokozata a 3 sebességes első fokozatával és a harmadik fokozatával megegyezik. Szóval a második fokozatot szedték ketté, a jobb gyorslás meg a hegymeneten a jobb dinamika érhető el velük. Sajnos tapasztalom én is, mert ennyi 3 sebességes. 83-tól megkapta ő is az új tankmarciszát, 3 csavaros lámpabúrát, az új merevítő nélküli első sárvédőt. Szintén 86-tól az új tankot, ami az zöld motoron is látható, karburátora 16N3 4-re változott, ami annyiban különbözik az N3-12-től, hogy a tolattyú hát magasabb, ezért lehet a motornak teligázt húzni. Meg 70-es hőfúvókával volt szerelve. ...1987, hát ez is vitatott, hogy mikor. Én úgy írtam, hogy a második negyed évtől ki lettek cserélve a kilométerórán a mutatók, műanyag mutatósra. Jól is lehet látni. Sajnos nem volt egy jó húzás, mert a napot nem szereti. Felhajlik a mutató, letörik. Majd a kipufogó vége számozott. Olyan nem létezett, hogy fénymutatós és számozott vége.